A lengyelek és a magyarok nem csak a borukat isszák együtt, közös hősöket is adnak Közép-Európának és a kereszténységnek. Például Eszterházy Jánost, a legnagyobb felvidéki magyart. Nem minden hős visel köpenyt. János például a kalapot és a felöltőt szerette. A legtöbb hős a világot szeretné megmenteni, János viszont beírta volna azzal, ha saját közösségén, a felvidéki magyarokon segíthet. Az ember léhűtő, naphosszat vadászgató és tivornyázó figurának képzeli el a grófokat, és ebben lehet is igazság. Bizonyára akadt köztük ilyen is. Eszterházy János azonban nem ilyen volt. Mai napig legendás történetek sokasága bizonyítja, János gróf, bár hozzászokott az úri szalonokhoz, igazán a zoborai nép között érezte jól magát. Az első világháborút követő zűrzavarban ott találjuk Nyitrán a benyomuló csehekkel szemben fellépő magyar szabadcsapatok soraiban, majd rövidesen már Sopronban látjuk viszont, ahol diákként azért küzd, hogy a város lakói döntessenek saját sorsukról. A népakarat pedig egyértelmű. Sopron magyar város akar maradni, mindenáron. Eszterházy János tehát mindig ott van az események sűrűjében, és sziklaszilárd erkölcsi érzékének köszönhetően a dolgok jó oldalán. Trianonnal nem csak hazáját, de birtokai 90%-át is elveszíti. Miközben a kisemmizett, birtokait vesztett felvidéki magyar nemesi családok megélhetés híján Magyarországra távoznak, János gróf itt marad a felvidéken, vagy ahogy a megszállók nevezik, Csehszlovákiában. Úgy érzi, hogy népét nem Budapestről vagy a nyugati emigrációból tudja szolgálni, hanem azzal, ha osztozik hétköznapjaikban. Újságot alapít, családprogramot indít, magyar házakat épít, közben a csehszlovák parlamentben is vitézkedik, és egyesíti a széthúzó felvidéki magyarságot. Politikája, ahogy ő maga fogalmazta meg 1932-ben pártelnök kiválasztása idején, nem dacos gyermek oktalansága kíván lenni, hanem öntudatos, bátor küzdelem a szlovenszkói magyarságot megillető jogok biztosításáért. 1938-ban az első bécsi döntéskor Eszterházy újabb lehetőséget kap arra, hogy Magyarországon élhessen, ugyanis Budapestre hívják képviselőnek. Ő azonban tudja, hogy 65-70 ezer magyar maradt a bécsi döntés során meghúzott határvonal túloldalán, akiket nem hagyhat sorsára. Úgy dönt, inkább a frissen megalakult szlovák parlamentben segíti őket munkájával. Eszterházy grófnak ezekben az években az a bravúr is sikerül, hogy egyszerre kerül fel a szovjet és a német titkosszolgálat halállistájára, egyszerre lesz két elnyomó totalitárius hatalom ellensége. Miközben a frissen megalakult Szlovákia mindent elkövet azért, hogy Hitler kedvében járjon, Eszterházy az egyedüli politikus, aki nem csak otthon a négy fal között mer tenni és szólni a barbárság ellen. Egyedüli parlamenti képviselőként mond nemet a szlovák zsidó törvényekre. Meggyőződése, és ez egyben legismertebb mondása is, hogy a magyarság jele a kereszt, nem pedig a horogkereszt. Jutalma börtön, kínzások és nélkülözés. Előbb Csehszlovákiában, majd a Szovjetunió gulágjaiban, végül újra Csehszlovákiában. Egészsége folyamatosan romlik, azonban a hite egyre erősebb. Szenvedéseit a felvidéki magyarság jövőjéért ajánlja fel, miközben világosan látja, Közép-Európa népeinek együtt kell működniük. 1957-ben azt kéri, csehországi börtönéből szállítsák Nyitrára, Zoboraljára, hadd halljon meg a szülőföldjén. Kérése már nem teljesül, hiszen a Mirovi börtönben szólítja őt magához az Isten. Eszterházy János neve halálát követően évtizedekre feledésbe merül, hamvai jeltelen sírba kerülnek egy prágai köztemető tömegsírjába. Éveken át tartó kutatómunka kell hozzá, hogy megtalálják ezeket a hamvakat, s még egyszer ennyi, hogy azokat a gróf végakarata szerint haza is hozzák szülőföldjére. Ma viszont egy tehetséggondozó akadémia viseli Eszterházy nevét Martoson, amely felvidéki magyaroknak segít abban, hogy az ő példáját követve léphessenek közéleti pályára. A boldoggá avatásra váró Eszterházy János hamvai pedig ma egy festői zoborai faluban, Alsó-Bodokon várják, hogy a régió népei végre megértsék az üzenetet. A közös jövő Isten segítségével történő építése az egyetlen járható út. Ha tetszett a videó, iratkozz fel az Axioma YouTube csatornájára.